Hello! Ahhoz, hogy jelentkezhess bármelyik államilag támogatott képzésünkre, azon kívül, hogy regisztráltál hozzánk, csináltál egy előregisztrációt a Holux oldalán, regisztrálnod kell az állami rendszer oldalán is. Ehhez kattints a weblapunkon található regisztráció az állami rendszerbe feliratú gombra. Ha már regisztráltál volna valamikor, akkor itt egyszerűen beléphetsz, egyébként pedig itt a regisztráció gombot kell választanod. Egy nyilatkozatot el kell fogadj, még egy nyilatkozatot és egy harmadik nyilatkozatot. Ezt követően megjelenik a regisztrációs űrlap, választanod kell egy tetszőleges felhasználó nevet, egy tetszőleges jelszót, azt a jelszót még egyszer be kell írd, előnevet, hogyha van ilyen, egy teljes nevet, pontos születési időt, a nemedet kiválasztod, állampolgárság magyar, egy adóazonosító jelet kell megadj, ha van az egyébként állandó lakcímen kívül más érvényes tartózkodási hely megadva a lakcímkártyán, akkor azt itt kell beállítani. Az állandó lakcímet pedig természetesen egyszerűen ide be kell írni. Mindig újra tölt az oldal, ezt el kell viselni a regisztráció ideje alatt, de a településünk már ki is van választva, hogy az irányítószámot megadtuk, és egy pontos cím kell még. Otthoni vagy mobiltelefonszámot kell megadni. Tehát plusz 36 per jel, körzetszám, per jel és a mobiltelefonszám bármiféle elválasztó jel nélkül, ugyanígy az otthoni telefonszámot is, hogyha esetleg azt adod meg. E-mail címet kell megadni. El kell fogadni a rendszerhasználati feltételeket, az adatvédelmi nyilatkozatot, milyen képzés iránt érdeklődik. Itt még regisztrációnál teljesen mindegy, melyiket választott ki. Jó, én már tudom, hogy az informatikára szeretnék jelentkezni. Hogyan jutott ide, honnan értesült a programról? Itt megadhatod nyugodtan a képzőt, azaz a weboldalunkon keresztül értesültél. Legmagasabb iskolai végzettség, kiválasztod, valamint a képen található karaktersort írod be a kép alatti szövegbe. Kis, illetve a nagybetűket mindenképpen pontosan másod le. Hogyha mindennel meg vagy, akkor kattints a regisztráció gombra. Simán előfordulhat veled is, hogy hibásan adtad meg valamely mező értékét a regisztrációnál, ilyenkor egy hiba történt feliratú oldal fog fogadni, és a hiba listát írja le. Tehát lakcímkártyán az állandó lakcímnél nem választottam ki sem igent, sem nevet, valamint a jelszónál túl kevés számjegyet tartalmaz, legalább egy számjegyet tartalmaznia kell a jelszónak, valamint legalább egy nagybetűt tartalmaznia kell a jelszónak. Illetve mivel én már regisztráltam egyszer, ez az én adóazonosító jelem már benne van a rendszerben. Tehát ilyenkor, hogyha hibád van, simán egy rendben gombra kattintasz, és korrigálod a hibát, tehát itt nekem az van, hogy nem, valamint a jelszóba be kell rakni egy számjegyet, valamint egy nagybetűt is legalább. Hogyha javítottad a hibáidat, akkor pedig próbálkozhatsz újra a regisztráció gombra kattintással.
Ha semmiképp sem működik a regisztráció, vagy nem boldogulsz vele, akkor pedig mindenképpen keresd meg minket, hívd fel irodánkat, hogy tudjanak telefonon segíteni akár, vagy pedig gyere el személyesen, és ott a titkárságon segítenek a regisztrációval. Ha minden rendben van, akkor pedig a következő oldalon arról tájékoztatnak, hogy sikeresen regisztráltál a rendszerbe, ekkor a regisztráció, illetve mégse gomb helyett egy rendben gomb fog megjelenni, arra kell rákattints. Ezzel megtörtént a regisztrációd. Regisztráció után szintén a honlapukon keresztül elérhető gomb segítségével gyere vissza az állami oldal belépési felületére, hogy ott még neked továbbra is a regisztrációs lap jelenik meg. Már is mutatom, hogy az hogyan néz ki. Vagy ilyen, vagy pedig, hogy itt ezek ki vannak pipálva. Akkor a teljes űrlap megjelenik, ebben az esetben egyszerűen csak a mégse gombra kattintva, hiszen már túl vagy a regisztráción, visszakerülhetsz a belépési oldalra. Viszonylag szorít a határidő mindenkit, ezért nagyon sokan próbálnak most jelentkezni és regisztrálni. Az államszervere sajnos ezt nem nagyon bírja, ilyenkor előjöhetnek ilyen hiba oldalak, mint ez is, egyszerűen csak frissítsél rá, és a következő betöltésnél már megjelenhet a tartalom. Oké, hogyha megvan, akkor a regisztrációnál megadott felhasználói neveddel és jelszavaddal lépj be a rendszerbe, és ha sikerült, az első dolgod az legyen, hogy a saját adatok menüpontra kattintasz. Ezt követően az oldalsáv mind a 4 menüpontját kattintsd végig, és add meg a hiányzó adataidat, hogyha ez megvan, pedig a mentés gombot válaszd. Sikeres mentés megjelenése esetén rendben. Most jutottál odáig, hogy rákattinthatsz a képzés kereső gombra. Képző nevénél add meg a Hollux nevét, és a keresés gombot választ ki itt is. Egyetlen egy képzés jelenik most meg, az informatikai, ahol eddig jelen pillanatban 4-en jelentkeztek a lehetséges 16-os létszámból, tehát válasz ki ezt a képzést, és kattints a jelentkezem gombra, majd a rendben gombra. Ha lennének még hiányos adatok, akkor visszakerülsz a személyes adatokhoz, itt a személyes adatoknál újra egy mentés gombot válasz, majd rendben. Lehetőséged van mentort választani a képzéshez, ott válasz ki a mentoráltság típusát alacsony szintűre, majd hány kilométeres ugrókörben keressünk mentort, ott adj meg 200-at, és bármelyik szabad mentor mellé pipát választva, kattints a kiválaszt gombra, majd a mentésre. Ezzel jelentkeztél a képzésre, kattints a rendben gombra. Egy összefoglalót látsz a rendkezésedről, tehát a képzési díj 90 000, ebből az önrészed 1800, képzési ólaszám 90, valamint 21-én kezdjük a képzést. Itt Máté Szalkán, a mentorod pedig valamilyen módon majd felveszi veled a kapcsolatot.